Jövő héten szeretnénk kávézni a 22 másik kerület fideszes polgármester jelöltjével is. Így reagált a két farkú kutyapárt lévai lemondására. A párt szerint az ügy jó volt arra, hogy a szavazók belelássanak, hogyan működik a politika a háttérben, és hogy a Fideszben a korrupció egyenesen elvárás. A stúdióban Kovács Gergely. Jó estét, elnök úr! Jó estét, sziasztok! Ebben a 22 kerület elnökével szeretnénk leülni mondatban, érzek némi pénzéséget. Tehát megjött az étvágy. Nem, hát elképesztő. 22-szer 5 millió. Nagyon, nagyon szomorúak vagyunk. Végre lett volna 5 millió forintunk, és végre tudtunk volna valamivel kampányolni. Most a Márti elcsesztette az egészet, úgyhogy igen, ezért is keressük meg most a többi 22 fideszes kerületi elnököt, hát ha tehetünk még valamit. Valóban Mártát kereste meg a Fidesz helyi 18. kerületi vezetője, és aki már nem az, és aki már a Fidesznek sem tagja, mert ma reggel így ébredt, hogy ez megvilágosodott neki. Viszont önök tudtak arról, hogy zajlik ez az akció? Aha, előző este 7:30 már rám írta Márti, hogy ez lesz holnap egy anyag, én akkor ugye első körben... Várjon, akkor ez azt jelenti, hogy nem tudták menet közben, hogy ez történik? Nem. Aha. Nem, hát első körben értelemszerűen szívrohamot kaptunk, ugye, ami ez ilyenkor logikus, aztán örülök, hogy ez végül jól sült el, azért szerintem nem volt ennyire egyértelmű, hogy ilyen tökéletes vége lesz, hogy még a Fideszből is kilép az úr. Hát a Márti egyébként, szóval tőle vannak néha olyan ilyen kicsit ilyen váratlanabb akciók, hogy így fogalmazzak. Ő volt egy bátor, vagány akció volt. Ez bátor volt és vagány. Egyébként ő volt, amikor a hatházit támogattuk a Tóth Csaba ellen, akkor a Márti volt egyébként a ló, amit ugye sérelmezett Tóth Csaba, mert úgy érezte, hogy egy lóhoz hasonlítjuk, és utána nagyon hasznos társadalmi párbeszéd alakult ki arról, hogy Tóth Csaba ló-e vagy sem. Ez eldőlt egyébként azóta? Hát nem, de az etikai bizottság egyébként, az előválasztási etikai bizottság hozott valami olyasmi döntést, ami miatt egy kicsit megorroltak ránk, hogy dehumanizáltuk a jelölt urat. Hozzáteszem, hogy ebben némi igazságuk azért. Igen. Mindenesetre ez tök jó, szerintem ez tök jó, hogy kiderült. Abból a szempontból mindenképp jó, hogy ez látszik. Én gyanítom, hogyha velünk próbáltak ilyet, akkor azért ez előfordul más esetekben is. Bár én más pártól nem láttam még ilyesmit, hogy ilyesmivel nyilvánosságra jöttek volna, de mindegy. Azt nem, de máshol nem próbálkoztak jelöltjeikkel soha, hogy valami trükk legyen? Tehát, hogy vagy az aláírásokkal, az aláírásgyűjtő ívekkel, vagy az indulással. Nem voltak erre kísérletek a korábbi választásoknál? De hát ezt talán a nézők is látták, ugye a tavaly választáskor az aláírásgyűjtésnek a felénél azt tapasztaltuk, hogy egyszer csak random emberek elkezdenek százával aláírásokat hozni nekünk, akiknél nagyon sok helyen kiderült a fideszes kapcsolat, és ott nekem az utolsó hetem az aláírásgyűjtésből azzal telt, hogy minden ilyen aláírást megsemmisítsünk és áthúzzuk és kidobjuk. Miért gondolják azt a Fideszben, hogy a két farkú kutya jó nekik? Hát én azt gondolom, hogy nekik igazából bármi jó, amivel egy kicsi kavart vagy káoszt tudnak okozni. Egyébként magánál az aláírásgyűjtéstér ugye elképesztő károkat okoztak volna nekünk, ami leadjuk ezeket az aláírásokat. Ezek csomószor halott aláírások voltak, meg nem olyanok, akik nekünk aláírtak, tehát nagyon ciki lett volna. Nem tudom, a Fidesz erről mit gondol, ezek szerint a 18. kerületi volt elnök. A rendőrség erről mit gondolt? Azt én nem tudom, hát úgy láttam, hogy történt egy feljelentés az ügyben, és akkor ott lesz majd valamiféle. Na nem itt, hanem amikor a halott aláírások gyűltek az íveken. Hát mit mondod, nyilván sose lett ennek olyan érdemi büntetés a vége, elég sok pártnál találtak, ugye a Gattyánéknál, meg stb. Ilyeneket, én nem tudok róla, hogy ebből bármi. Nem elgondolkoztató ez is? Valahogy ez milyen bocsánatos bűn, halottakkal aláírattatni. Ez egy bocsánatos bűn, igen. Hát... Ha a Fidesz abban gondolkodik, hogy a két farkú kutyapártot bevonni az ő ügyeskedésükbe megérheti, akkor azzal számol, hogy a két farkú kutya nem egy ellenzéki párt? Hogy nem fordulna velük szembe egy választási eredmény alapján? Bevallom, én nem tudom, mit gondol a Fidesz. Azt hiszem, hogy ez alapján, ami most történt, ők rájöttek, hogy nem jó ilyesmivel próbálkozni nálunk. Aminek én egyébként tök örülök, és számunkra szerintem az egészből ez a leghasznosabb, hogy azért gondolom, ezek után nem fognak próbálkozni a hasonló dolgokkal fideszesek. Meg azért is hasznos, én azt gondolom, mert rendre előkerül az, hogy a politika az nem egy ilyen tiszta játék. És ugye látunk erre utaló jeleket rendre és újra és újra, és most a két farkú kutya ezügyben egy erős gesztust mutatott, hogy ez nem megy.
Hát igen, ez szerintem abszolút fontos, tehát ezeket ha lehet megmutatni, annyi, hogy ez azért tényleg bátorság kell, hogy az ember is ezt úgy, ki tudja, milyen bosszúra készül a volt Fidesz. Oliva Mártának mi lesz a jutalma a párton belül, azon kívül, hogy 5 milliót bukott? Már hogy a két farkunk kutyát. Hát ez az, most jön nekünk 5 millió van a Márti, de hogyha most például szeretne a 18. kerületi Fidesz vezetője lenni, akkor mi ebben támogatjuk mindenképpen. Jó, valószínűleg nem fog felkérést kapni, de meg lehet próbálni. Na, önöknél lehet két párt tagja valaki egyszerre? Tehát lehet két farkú és mondjuk Fidesz? Tudtom, már nem egyébként. Talán a KDNP felé ezt ki lehetne nyitni, de azt hiszem alapszabály szerint nem lehet egyszerre két párt tagja. Na hát, ha már a különböző nyitások a Mi Hazánkkal elég rendesen összerúgták a port az elmúlt hetekben. Ez egy folyamat gyakorlatilag, de a Pécs Pride volt az utolsó csepp a pohárban a jelek szerint. Igen, hát ugye készült több különös videó, ahol megismerhettük Torockai László oknyomozó riporter különös gondolatait, ahol ilyen tényleg teljes valótlanságoktól jut el odáig, hogy nem is tudom, azt hiszem Bajnai Gordon is irányít minket, és Rogán Antal is irányít. Pedig hát a Siriusról ezt minket, nem is tudottak korábban. Igyekeztünk erre felhívni a figyelmét. Hát itt ugye annyi szerencse történt, ugye YouTube-on mindenki azt hazudik, amit akar, hál' Istennek a szócsövük megírta ezt a dolgot, úgyhogy ott szerencsére tudunk sajtópert indítani, és akkor ott majd le kell hozniuk, hogy teljes marhaságot írtak, ez lesz. Lehet csinálni, ennyit tudunk tenni. Ez viszont valószínűleg sokaknak azt a képet fogja erősíteni, hogy a két farkú kutyapárt már nem egy viccpárt. Tehát az a párt, amelyik sajtópert indít egy másik párt vezetőjével szemben, az már nem viccelődik, az komolyan veszi önmagát. Szerintem viccpártok is szoktak sajtópereket indítani, hát a Fidesz is szokott, az MSZP is szokott, tehát ez szerintem egy viszonylag bevált gyakorlat a viccpártok körében. Na jó, most hagyjuk abba. Köszönöm szépen, örülök, hogy itt volt. Sziasztok!